Nettanár, maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit! Miért akarjuk megérteni a világegyetem működését? A tudományos kíváncsiság eredete, az emberi kultúra fejlődése és az ősfilozófia. Üdvözöllek a Nettanár csatornán! A mai napon az univerzum megértésének legősibb és legmélyebb kérdésével foglalkozunk. Miért akarja az emberiség megérteni a világ mindenséget? Mi mozgat bennünket, amikor a csillagokra nézünk, vagy amikor az idő természetét próbáljuk felfogni? Kérlek, tarts velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Az emberiség története valójában egy nagy miért kérdéssel kezdődik. Már a legkorábbi barlangrajzok, a kőbevésett csillagtérképek és a mítoszok is azt mutatják, hogy ősidők óta próbáljuk megérteni, honnan jöttünk, mi vesz körül minket, és hogy mi a dolgunk ebben a világban. Képzeljük csak el az első embert, aki este felnézett az égre. Ott volt a nap, ami jött és ment, a hold, ami nőtt és fogyott, a csillagok, amik ugyanúgy álltak évezredeken át. Ezek nem voltak csupán fények, jelek voltak, üzenetek, talán istenek, talán óriások, vagy valami még nagyobb. Nem csoda, hogy az első civilizációk mind kozmológiai magyarázatokra építették vallásaikat és törvényeiket. A világrendje és az égrendje ugyanaz volt a számukra. De a csillagok sosem válaszoltak, mi viszont kérdeztünk tovább. A kíváncsiság nem luxus, nem hobbi, hanem egy mélyen belénk kódolt túlélési stratégia. Az az ember, aki megfigyeli a villámokat, a szelet, a termés váltakozását, túlél. Az, aki kérdez, miért pusztított el mindent az árvíz, miért halt meg a kecske, miután evett ebből a bokorból, az idővel rájön az okokra, és akinek van oka, annak van jövője. Innen született a tudomány, az okkeresés. De a tudomány nem mindig volt külön a filozófiától, sőt, évszázadokon át a legnagyobb gondolkodók, papok, tanítók, csillagászok és orvosok egyszerre. Platón és Arisztotelész például nem tudósok voltak mai értelemben, hanem filozófusok, akik az egész világ rendjét próbálták megragadni. Számukra az ég mozgása, a föld alakja, az ember lelke és a társadalmi rend mind ugyanannak a rendszernek a részei voltak. És itt jön a kulcs. A rend. Az ember keresi a rendet a káoszban. Ezért rajzol csillagképeket az égre. Ezért próbálja megismételni a kísérleteit. Ezért ír egyenleteket és törvényeket. Mert úgy érzi, ha megérti a világ szabályait, akkor valahogy otthonosabbá válik benne. Kevésbé félelmetes, kevésbé bizonytalan. Olyan, mintha a világ nem csak nézne vissza ránk, hanem válaszolna is. Ez a vágy, hogy megértsük a világot, több, mint intellektuális kíváncsiság. Ez a vágy a kontrollra, a biztonságra, de még inkább a jelentésre. És itt érünk el a mai kérdés magjához. Mert ha elég mélyre kérdezel, előbb-utóbb nem csak azt akarod tudni, hogyan működik a világ, hanem azt is, hogy miért létezik egyáltalán. Miért van bármi, ahelyett, hogy semmi lenne? Ez már nem csak fizika. Ez már határos a metafizikával. És mégis a modern fizika, különösen Einstein, Heisenberg vagy Hawking munkái újra összekapcsolják a hogyan és a miért kérdését. Mert ha egyszer sikerül leírni, hogyan működik a világegyetem, vajon ezzel a választ is megkaptuk arra, hogy miért létezik? Ez nem egyszerű kérdés, és nem is feltétlenül kell mindenkinek ugyanazt gondolnia róla. De az biztos, hogy a kérdés maga emberré tesz minket. A tudomány nem csak tények gyűjteménye, hanem egy nyelv, amelyen keresztül kapcsolatba léphetünk a világgal, és talán önmagunkkal is. Szóval amikor azt kérdezzük, miért akarjuk megérteni a világegyetemet, akkor valójában azt kérdezzük, kik vagyunk mi, mi a helyünk a kozmoszban. És ha egyáltalán van válasz, az valószínűleg nem képlet, hanem történet lesz. Olyan történet, amelyben benne van minden. Csillagpor, galaxisok, gravitáció, és egy apró kis bolygó egy jelentéktelen csillag körül, ahol valaki éppen felnéz az égre,
és kérdezz. Tényleg lapos volt régen a Föld, vagy csak félreértjük a múltat? Kozmológiai modellek a történelemben, Arisztotelésztől Newtonig, néha szeretjük kinevetni a régieket. Azt hitték, a Föld lapos. Mondjuk egy félmosollyal, pedig ha jobban belegondolunk, ez nem csak tévedés, de egy kicsit igazságtalan is. Mert az emberiség már több mint 2000 éve tudja, hogy a Föld gömbölyű. Sőt, volt idő, amikor ezt pontosabban tudtuk, mint sokan manapság a közösségi oldalakon. Menjünk vissza az időben, mondjuk 1700 évvel Krisztus előttre. A babiloniak és egyiptomiak már ekkor elkezdték figyelni az eget, észrevették az ismétlődéseket, és naptárakat, csillagtáblázatokat készítettek. De ők még inkább gyakorlati csillagászok voltak. A vetés, az árvíz és az ünnepek miatt volt szükségük az égbolt pontos ismeretére. A fordulópont a görögökkel jött el. Arisztotelész időszámításunk előtt 300 körül már világosan kijelentette, a Föld gömbölyű, és nem csak úgy érezte, hanem bizonyítékokat is hozott. Például azt, hogy amikor egy hajó elindul a tengeren, először az árbóc tűnik el a látóhatáron, nem pedig az egész hajó egyszerre. Ez akkor is lenyűgöző logika, ha ma már teljesen természetesnek tűnik. De jött egy még lenyűgözőbb fickó, Eratosthenész. Ez a deréktudós valami egészen forradalmit csinált. Kiszámolta a Föld kerületét 1090 évvel Krisztus előtt. Nem GPS-szel, nem műholddal, hanem 2 bot segítségével. Az egyiket Alexandriában szúrta le, a másikat Szüén városában. Megfigyelte, hogy az egyik nyári napfordulón az egyik bot árnyékot vetett, a másik nem. És mivel tudta a 2 város távolságát, meg tudta becsülni a Föld görbületét. Az eredménye 40 000 kilométer körüli kerület. Ma úgy mondjuk epikus pontosság. A középkorban sem felejtették el ezt a tudást. A középkori keresztény Európa egy része ugyan elfordult az ókori tudományoktól, de az arab világ, gondoljunk csak Avicennára vagy Averroesre, megőrizte és továbbfejlesztette a csillagászati modelleket. Ők nem csak olvasták a görög klasszikusokat, hanem pontosították is az adatokat, saját obszervatóriumokat hoztak létre, és könyvtárakban őrizték a tudást, amíg Európa újra fel nem fedezte. És itt érkezünk el Kopernikuszhoz, aki a 15. század végén azt mondta, álljunk meg egy pillanatra, mi van, ha nem a nap kering körülöttünk, hanem mi keringünk a nap körül. Ez volt az a pillanat, amikor a világkép szó szerint kifordult önmagából. Az addigi Ptolemaioszi modell, amely szerint a Föld a középpont, a bolygók pedig bonyolult körpályákon keringenek, már túl bonyolulttá vált. Kopernikusz pedig visszahozta a görögök egyszerűsítő szellemét, ha valami túl bonyolult, talán nem is igaz. Persze nem mindenki tapsolt. Giordano Bruno például szintén hitt a heliocentrikus világképben, és azt is állította, hogy a csillagok másnapok saját bolygórendszerekkel. Ezt már nem nézték jó szemmel. Sajnos az inkvizíció sem volt különösebben nyitott a kvantumkozmológia korai változataira, így Brunót mágián égették meg. És aztán jött Galilei, aki először nézett távcsővel az égbe, látott hegyeket a holdon, napfoltokat a napon, és a Jupiter holdjait, amik bizony nem a Föld körül keringtek. Ezek a megfigyelések nem csak megerősítették a heliocentrikus világképet, hanem meg is ingatták az ember a középpontban mítoszát. Majd következett Newton. Ő volt az, aki mindent egybefogott, megalkotta a gravitáció törvényét, és bebizonyította, hogy ugyanaz az erő, ami miatt a tárgyak leesnek a Földre, tartja mozgásban a holdat is. Ez volt az első alkalom, amikor a földi és égi jelenségeket egyetlen törvény írta le. És itt van a lényeg. Minden korszak újabb és újabb réteget rakott hozzá a világ megértéséhez. A világképünk nem úgy változott, hogy az előzőek teljesen tévesek voltak, hanem inkább úgy, mintha egyre pontosabb szemüveget tenném fel. Szóval, amikor ma azt mondjuk, régen azt hitték, hogy a Föld lapos volt,
akkor valójában magunkat alacsonyítjuk le. Mert az igazság az, hogy az emberiség már régóta keresi, és időnként meg is találja a helyes utat. És ez lenyűgözőbb, mint bármely szóbeszéd. Mi az idő, és miért csak előre halad? Az idő fogalma, természete, iránya, entrópia és az emberi tapasztalat. Az idő olyan, mint a víz, amit markunkba veszünk. Folyik, pereg, és sosem fordul vissza. De vajon mi az idő valójában? Csak az órák kattogása, a napok múlása, egy érzés, amitől öregedünk? Vagy létezik odakint, a természet részeként, objektív törvényként, amit a fizika pontosan le tud írni? Ha megkérdezünk egy kisgyereket, mi az idő, talán azt mondja, amikor eltelik valami. Egy felnőtt talán azt válaszolja, az, amiből sosincs elég. Egy fizikus viszont azt mondaná, az idő a változás mértéke. De bármelyik válasz mögé nézünk, hamar észrevesszük, az idő különös. Mert bár folyamatosan benne érünk, mégis nehezen tudjuk megragadni. Az ókori görögök már érezték, hogy az idő különböző arcokat mutat. A Kronosz az idő múlását jelölte, a megszámlálható perceket, napokat, éveket. A Kairosz pedig az alkalmas pillanatot, a döntő időt, amit nem lehet visszahozni. Ez már önmagában mutatja, hogy az időt nem csak mérjük, meg is érezzük. De térjünk át a fizikára. Newton szerint az idő egy egyenes vonal, amely függetlenül halad a dolgoktól. Egy óra, ami mindig ketyeg, bármi is történjen. Az ő világképében a tér és az idő olyan volt, mint egy színpad, és ezen a színpadon zajlottak az események. A szereplők jöttek-mentek, de az idő akkor is múlt, ha senki sem nézte az előadást. Aztán jött Einstein, és felrúgta az egész színházat. Szerinte az idő nem független. A mozgás és a gravitáció befolyásolja. Ha gyorsan mozogsz, lassabban telik az idő számodra. Ha erős gravitációs térben vagy, mondjuk egy fekete lyuk közelében, szintén lassabban múlik az idő. Ez nem csak elmélet, ezt kimérték. Például repülőgépeken mozgó atomórák segítségével. 2 óra különböző helyen különböző időt mutat, és ez nem hiba, hanem a világ valódi szerkezete. De még ennél is van furcsább. A fizika alapegyenletei a klasszikus mechanikától a kvantumelméletig nem tesznek különbséget előre és hátra között. Az egyenletek szimmetrikusak. Ha egy golyó visszagurul a lejtőn, az éppen úgy belefér a matematikába, mintha legurulna. Akkor mégis miért tapasztaljuk az idő múlását egyetlen irányba? Miért nem látunk visszafelé öregedő embereket, vagy visszafelé széktörő tányérokat? A válasz a hőmérséklet világából érkezik. Entrópia. Az entrópia a rendezetlenség mértéke. Egy meleg kávé lehűl a szobában, de a hideg kávé nem melegszik fel magától. A tojás feltörik, de soha nem ugrik vissza a héjába. Ezek az irányított változások az entrópia növekedésének jelei, és ez az, ami irányt ad az időnek. A világegyetem hajnalán, az ősrobbanás idején az entrópia hihetetlenül alacsony volt. Ezért lehet az, hogy az időnek van irányultsága. Ahogy az entrópia nő, úgy érezzük mi is, hogy telik az idő. Ez nem csak érzékelés, ez a termodinamika második törvényének következménye. A világ hajlamos az egyre nagyobb rendezetlenség felé. De akkor felmerül a kérdés, az idő létezik, vagy csak az emberi tudat tapasztalata? A kvantummechanikában, sőt, bizonyos kozmológiai modellekben felmerül, hogy az idő nem is alapvető dolog. Lehetséges, hogy csak egy emergens jelenség, vagyis valami, ami más mélyebb törvényekből keletkezik. Olyan, mint a hullám a vízen, önmagában nem anyag, de mégis megfigyelhető. És az agyunk, az emberi elme hajlamos lineárisan látni a világot, múlt, jelen, jövő. De ez talán csak evolúciós túlélési stratégia. Ha nem érzékelnénk az időt lineárisan, nehéz lenne következtetni, dönteni, tanulni a múltból. Az idő tehát nem csak fizikai kérdés,
hanem filozófiai is. Létkérdés. Mert ha van idő, van történet. És ha van történet, van értelme keresni a miérteket. Hogy honnan jövünk, hogy merre tartunk, és hogy mi történik velünk közben. Mit jelent az, hogy téridő? Einstein relativitás elmélete közérthetően, és hogyan görbül a tér? Gondoltál már arra, hogy a tér nem csak egy háttér, amiben minden zajlik, hanem maga is részlevő. Hogy nem csak van, hanem működik. És hogy az idő nem független ettől, hanem valójában ugyanaz a dolog, csak más irányból nézve. Nos, ha ez elsőre furán hangzik, nem vagy egyedül. A fizika történetének egyik legnagyobb forradalma épp ebben állt. A tér és az idő nem két külön entitás. Együtt alkotják azt, amit Einstein úgy nevezett téridő. Kezdjük az alapoknál. Képzeld el, hogy egy papírlapra rajzolsz egy útvonalat. Balról jobbra haladsz, mondjuk egy autóval. Aztán aláírod, hogy mennyi idő alatt tetted meg ezt az utat. Ez már nem csak egy térbeli vonal, hanem egy történet, idővel együtt. Ha egy másik ember ugyanezt az utat más tempóban teszi meg, másféle idővonalat rajzol. És itt jön a lényeg, az idő nem független attól, hogyan mozogsz a térben. Einstein első, úgynevezett speciális relativitás elmélete azt mondta ki, a fénysebesség minden megfigyelő számára ugyanakkora. Mindegy, hogy állsz, repülsz, vagy lóháton száguldasz. A fény hozzád képest mindig ugyanúgy halad. Ez nem csak meglepő, hanem radikális következményekkel járt. Például, ha valaki nagyon gyorsan mozog, annak az ideje lassabban telik. A mozgás befolyásolja az időt, és ezzel megszületett a téridő fogalma. De a még nagyobb áttörés Einstein második nagy elmélete volt, az általános relativitás elmélet. Ebben már nem csak az idő és mozgás viszonyát vizsgálta, hanem azt, hogyan hat a tömeg a téridőre. A válasz, a tömeg meggörbíti a téridőt. Ezért kering a Föld a nap körül. Nem azért, mert egy erő odarántja, mint ahogy Newton képzelte, hanem mert a nap olyan mély horpadást hoz létre a téridő szövetében, hogy a Föld, mintha egy gumilepedőn guruló golyó lenne. Beleesik ebbe a görbületbe, és ott marad. Ha elképzeled a téridőt, mint egy gumilepedőt, és a napot, mint egy bowlinggolyót rajta, akkor már közel vagy a valósághoz. Egy kisebb golyó, mondjuk a Föld, elindul ezen a horpadáson, és körbe-körbe gurul. Nem azért, mert vonzás van, hanem mert a lepedő alakja ezt diktálja. A tér mondja meg az anyagnak, hogyan mozogjon, és az anyag mondja meg a térnek, hogyan görbüljön. Ez a gondolat Einstein szerint szebb volt, mint bármelyik vers. És valóban, ez nem csak fizika, hanem filozófia is. Mert hirtelen a világ nem lett többé passzív háttér. A tér és az idő él, változik, alakul, reagál. Ez a téridő. És ami még döbbenetesebb, a téridőnek nincs abszolút térképe. Nincs olyan megfigyelő, aki azt mondhatná, na ez az igazi helyes idő, minden más csak viszonylagos. Minden mozgó megfigyelőnek saját ideje és saját tere van. És ezek mindegyike ugyanolyan igaz, ezért hívják ezt relativitásnak, mert a valóság nézőpont kérdése. Persze azért vannak közös pontok, például a fénysebesség, vagy a fizika törvényei. Ezek mindenki számára állandók, bárhogyan is mozogsz. Ez adja a világegyetem stabilitását a káoszban. De a következmények néha hátborzongatóak. Például egy fekete lyukban a téridő úgy meggörbül, hogy nincs visszaút. A gravitáció ott már nem csak vonzás, hanem az idő és tér teljes torzulása. Vagy gondolj a GPS rendszerre, pontosabban a globális helymeghatározó rendszerre. A műholdakon futó órák eltérnek a földi óráktól, mert más gravitációs térben mozognak. Ha ezt nem korrigálnánk, a telefonod térképe akár több kilométert is tévedne naponta. Szóval, amikor azt mondjuk, hogy téridő, az nem csak egy okos szó egy fizika órán, hanem a világ valódi szerkezete. Az anyag és az idő nem külön-külön léteznek, hanem egyetlen szövetként.
És ha meg akarjuk érteni a világegyetem működését, akkor nem kerülhetjük meg ezt a fogalmat. Mert az idő nem csak múlik, és a tér nem csak van. A téridő együtt él, és mi benne mozgunk, vagy talán ő mozog bennünk. Mi történik a fekete lyukakban? És hozzátűnik az anyag, fekete lyukak, eseményhorizont, információ és paradoxonok. A fekete lyukak, már a nevek is olyan, mintha egy science fiction regényből szöktek volna. Pedig nagyon is valóságosak, és még valóságosabban borzolják a fizikusok idegeit. Mert ezek az égi szörnyetegek nem csak anyagot nyelnek el, de mintha elnyelnék a tudást is, az információt, a fizikai törvényeket, és ezzel feltesznek egy igazán zavarba ejtő kérdést. Mi marad meg a világból, ha egy fekete lyukba esik? De kezdjük az elején. Mit nevezünk fekete lyuknak? A legegyszerűbb válasz olyan égi test, amely annyira sűrű és tömör, hogy a gravitációja még a fényt sem engedi ki. Aki túlságosan megközelíti, az örökre csapdába esik. Nincs visszaút. Ezt a határt hívjuk eseményhorizontnak. Mintha egy ajtó lenne, ami mögött minden megszűnik, de az ajtó után már nincs kulcsuk, amin benézhetnél. A fekete lyukak nem sci-fi találmányok. Einstein általános relativitás elméletéből következnek. Karl Schwarzschild volt az első, aki már 1916-ban kiszámolta, hogy ha egy bizonyos tömeg elég kis térfogatba sűrűsödik, akkor a téridő annyira meghajlik körülötte, hogy létrejön egy fekete lyuk. De évtizedekig senki nem hitte el igazán, hogy ilyen dolog létezik is. Aztán jöttek az asztrofizikai megfigyelések, csillagok viselkedése, gamma kitörések, gravitációs lencsézés, és végül 1974-ben Stephen Hawking ledobta az elméleti bombát. Azt állította, hogy a fekete lyukak, bár elnyelnek mindent, mégis képesek sugárzást kibocsátani. Ez lett a híres Hawking sugárzás. De hogyan lehetséges ez? A válasz a kvantummechanika furcsa világában rejlik. A vákuum nem üres. Tele van virtuális részecskékkel, amik megjelennek és eltűnnek, mint a buborékok a szénsavas vízben. Ha egy ilyen részecskepár az eseményhorizont közelében keletkezik, előfordulhat, hogy az egyik részecske belezuhan a fekete lyukba, a másik viszont kirepül, és ezt kívülről sugárzásnak látjuk. Így a fekete lyuk lassan veszít a tömegéből. És ha elég sok idő telik el, akár el is párologhat teljesen. Ez viszont egy óriási problémát vet fel. Ha a fekete lyuk elpárolog, mi történik a benne lévő információval? Itt jön az úgynevezett információs paradoxon. A fizika szerint az információ nem veszhet el. Még ha egy pohár víz is összetörik, az információ ezben rekonstruálható. De ha valami beleesik egy fekete lyukba, és az a fekete lyuk eltűnik, akkor hová lett a benne lévő anyag leírása? Eltűnt örökre. Az ellentmond az egyik legalapvetőbb természeti törvénynek. Hawking egy ideig azt mondta, igen, az információ elveszik, aztán évtizedekkel később visszakozott. Talán mégsem. Talán az információ valahogyan visszakerül, csak még nem értjük hogyan. Ez a kérdés máig vitatárgya. A fizikusok, mint például Leonard Susskind vagy Juan Maldacena, különféle elméletekkel próbálják megmenteni az információt. Egyes elgondolások szerint az eseményhorizont valójában hologramként megőrzi az összes információt, ami valaha beleesett. Ez az úgynevezett holografikus elv. Ez egyébként gyönyörű gondolat, hogy a világegyetem működése és az összes története felírható egy felületre. Mintha a világ egy hatalmas kozmikus DVD lemez lenne, amin minden jelenet tárolva van. Még akkor is, ha mi nem tudjuk lejátszani. De a fekete lyukak nem csak elméleti rejtélyek, már fényképet is készítettünk róluk. 1920-ban még csak egy furcsa matematikai jóslat volt. Ma viszont már ott virít a Messier 8607 galaxis közepén a híres árnyékkép, egy sötét korong, körülötte izzó plazmagyűrű. Az első fotó egy láthatatlanról. És még valami furcsa,
Fekete lyukak nem csak halált jelentenek, lehetnek kezdetei is. Egyes elméletek szerint minden fekete lyuk belseje egy új univerzum kezdete, egy mini ősrobbanás. Ez persze még csak spekuláció, de ha igaz, akkor talán a mi világegyetemünk is egy másik fekete lyuk belsejéből született. Szóval mi történik a fekete lyukakban? A legjobb válasz jelenleg nem tudjuk biztosan, de minden, amit megtudunk róluk, visszahat a valóságról alkotott képünkre, mert a fekete lyuk nem a semmi, hanem a mindenség legmélyebb kérdése egyetlen pontba sűrítve. Létezhet párhuzamos univerzum, vagy csak science fiction, kvantummechanika, multiverzum elméletek és a megfigyelő szerete. Mi lenne, ha minden döntésednél, amikor balra fordulsz, vagy jobbra, amikor igent mondasz, vagy nemet, létrejönne egy másik univerzumos, ahol az ellenkező történt meg. Egy világ, ahol nem kávét, hanem teát kértél. Egy másik, ahol nem is kérdeztél semmit. És egy harmadik, ahol most épp nem is létezel. Furcsán hangzik, pedig a kvantummechanika talán épp ezt sugallja. Ez a gondolat, hogy több univerzum létezhet egyszerre, nem új keletű, de igazán komolyan akkor kezdett foglalkoztatni a fizikusokat, amikor a kvantumelmélet mélyére néztek. A kvantumvilág furcsa, olyan, mint egy bohém mágus, hol részecske, hol hullám, néha mindkettő egyszerre. A részecskék, például egy elektron, nem határozottan vannak valahol, hanem valószínűségi felhőként léteznek. Addig, amíg meg nem nézzük őket. És ez a fordulat az, ami mindent felborít. Vegyünk egy példát, a híres Schrödinger macska gondolatkísérletet. Van egy dobozban egy macska, egy mérgezett kapszula és egy radioaktív atom, amely bizonyos valószínűséggel elbomlik, vagy nem. A kvantumelmélet szerint, amíg nem nyitjuk ki a dobozt, a macska egyszerre él és halott. Vagyis az állapot szuperpozícióban van. De ha kinyitjuk a dobozt és megnézzük, akkor egyetlen állapotot látunk. Vagy él, vagy halott. De mi döntötte el, és hol lett a másik lehetőség? Itt lép színre a sokvilág elmélet, vagyis a multiverzum. Ez az elképzelés azt mondja, ahelyett, hogy az egyik lehetőség nyerne, a világegyetem ketté válik. Az egyik ágon a macska életben marad, a másikon meghal. És ez minden kvantum folyamatnál megtörténik. Folyamatosan, végtelenszer. Egy szinte felfoghatatlan, szövevényű kozmosz jön így létre, ahol minden lehetséges esemény valahol valóra válik. Persze ezt ne úgy képzeld el, mint egy hatalmas űrbeli térképet, ahol minden univerzum külön kis buborékban úszik. A multiverzum nem ilyen térbeli, hanem inkább mintázati. Egy matematikai szerkezet, amiben minden lehetőség megvalósul, de nem feltétlenül van helye. Sokan azt mondják, ez már nem fizika, ez filozófia. És van benne igazság, mert a multiverzum nem megfigyelhető, legalábbis nem közvetlenül. Amivel átpillanthatnánk a szomszéd univerzumba, ahol ma reggel nem késtél el a munkából. De más elméletek is hoznak párhuzamos világokat. A kozmológiai infláció, az az elképzelés, hogy a világegyetem az bősrobbanás után szinte felfoghatatlan gyorsasággal tágult, azt sugallja, hogy végtelen sok buborék univerzum is keletkezhetett, mindegyik más kezdeti feltételekkel. Az egyikben talán nincs gravitáció, a másikban nincs szén, a harmadikban talán mi sem vagyunk. És mi van az időutazással? A fekete lyukakban, vagy épp a féreglyuk elméletek szerint is előfordulhatnak hurokszerű téridő struktúrák, amelyek más univerzumokba vezethetnek. Ezek persze elméleti modellek, de komoly matematikai alapokon nyugszanak. A kérdés persze ott marad, ha nem tudjuk megfigyelni ezeket az univerzumokat, akkor miért érdemes róluk beszélni? A válasz talán az, hogy a valóság nem csak az, amit látunk, hanem az is, amit a törvényeink megengednek. A kvantummechanika törvényei pedig úgy tűnik, nem zárják ki a multiverzum lehetőségét, sőt, néha épp ez a legegyszerűbb magyarázat arra, amit tapasztalunk, és van ebben valami szép is.
hogy talán nem minden múlik el végleg. Talán minden döntésednek van egy másik kimenetele. Valahol, valamikor. Egy másik éneddel, egy másik történetben. A világ összes változata valamilyen formában valóra válik. Szóval létezhet párhuzamos univerzum. A tudomány még nem tudja biztosan. De a kérdés maga már elég arra, hogy újra gondoljuk. Vajon egyetlen világban élünk, vagy végtelen sok lehetőségben? Mi volt az ősrobbanás előtt? A világegyetem kezdete, inflációs elmélet, időkezdete és okokozat. A legtöbb történet úgy kezdődik, hogy egyszer volt, hol nem volt. De a világegyetem története nem ilyen mesésen indul. Legalábbis nem a megszokott értelemben, mert amikor az univerzum születéséről beszélünk, hamar eljutunk egy kérdéshez, ami szinte mindent felforgat. Volt-e valami az bősrobbanás előtt? És ha igen, mi volt az? Ha nem, akkor hogyan lehetett valaminek az első pillanata? A válasz, nos, nem egyszerű, de kezdjük ott, amit tudunk. A kozmológia jelenlegi fő elmélete szerint az univerzum körülbelül 13 milliárd 300 millió évvel ezelőtt keletkezett egy eseménnyel, amit ősrobbanásnak hívunk. Fontos, az ősrobbanás kifejezés kissé félrevezető. Nem egy szupernóva-féle durranás volt az űrben. Inkább úgy kell elképzelni, mint amikor maga az űr kezd kitágulni. Nem valahol, hanem mindenhol. Nincs középpontja, ahonnan elindult. Mert maga a tér, az idő, az anyag valahol elindult. A fény akkor kezdődött. Ezért trükkös a kérdés, hogy mi volt előtte. Mert nem volt előtte. Nem volt tér, nem volt idő, tehát nem volt olyan előbb, amihez bármit is viszonyítani lehetne. A mi volt ezelőtt kérdés olyan, mintha azt kérdeznénk, mi van északabbra az északi sarknál. Egyszerűen nem értelmezhető. De itt jön a fizikusok bátorsága, mert azért vannak elméletek. Az egyik ilyen az inflációs elmélet. Ez azt állítja, hogy az univerzum az ősrobbanás utáni hihetetlenül rövid pillanatban sok-sok nullával és tizedessel leírható másodpercen belül szinte felfoghatatlan sebességgel tágult. Ez a hipergyors felfúvódás megmagyarázza, miért olyan egyenletes a háttérsugárzás, és miért ilyen nagy a világegyetem. De honnan indult ez az infláció? Mi lobbantotta be a kozmikus motort? Itt jön képbe néhány merészebb ötlet. Egyesek szerint létezhetett egy kvantumfluktuáció, vagyis a semmiből, a kvantummechanika szabályai szerint spontán megjelent egy kis energiasűrűség, amelyből az univerzum elindult. Ez ijesztően emlékeztet arra a gondolatra, hogy valami lett a semmiből. De itt a semmiből nem filozófiai értelemben vett semmit jelent, hanem egyfajta kvantumvákuumot, ami önmagában már tartalmazhat potenciált, lehetőséget. Más elképzelések szerint nem is egyetlen univerzum van, hanem egy multiverzum tenger, amelyben buborékszerűen új univerzumok jönnek létre, köztük a miénk is. Egy másik elmélet szerint minden feketejük egy új univerzumot szül, ami bent a horizont mögött egy új idődimenzióval indul el. Ha ez igaz, akkor lehet, hogy a mi világunk is egy másik világ gyermeke, és van, aki azt mondja, talán az időnek sincs mindig ugyanaz az értelme. Az univerzum legelső pillanataiban, kvantumgravitációs szinteken talán nem is létezett az idő, mint folyamat, hanem csak valószínűségi mintázatok léteztek, amelyekből kiemelkedett a mi időérzékünk, mint egy emergens jelenség. Ez úgy hangzik, mint egy zen koan, de komoly fizikusok foglalkoznak vele, mint például Carlo Rovelli, vagy éppen Stephen Hawking. A legérdekesebb talán Hawking és James Hartley közös ötlete volt. A nincsenek határfeltételű univerzum. Ez azt állítja, hogy a világegyetem nem kezdődött, hanem olyan, mint egy gömb felülete. Nincs éle, nincs határa, de mégis zárt. Az idő az univerzum elején térszerűvé válik, vagyis ott egyszerűen nem létezik az idő fogalma, és így nincs is szükség kezdetre sem. Ez feloldja a kérdést. Mi volt előtte? Nem volt előtte. Nem volt előtte. Ijesztő? Talán.
De szép is, mert azt mutatja, hogy az emberi elme nem áll meg ott, ahol elfogy a tapasztalat, hanem tovább kérdez. Még ott is, ahol nincs idő, és ki tudja. Lehet, hogy egyszer meg is értjük, mi volt azelőtt, hogy bármi volt. Addig is az univerzum története nem egy robbanással kezdődött, hanem egy kérdéssel, egy kíváncsisággal, amit mindannyian örököltünk. És ez talán még csodálatosabb, mint maga a kezdet. Miért olyan különös a kvantumvilág? Valószínűségek. Részecskék és hullámok furcsa kettőssége. A kvantumvilág, nos őszintén, egy kissé őrült. Mintha a természet nem akart volna túl sokat elárulni magáról, ezért játékosra vette a figurát. Egy olyan világ ez, ahol a dolgok addig nem dőlnek el, amíg rájuk nem nézünk. Ahol egy részecske egyszerre lehet itt is, meg ott is. Ahol semmi sem biztos, csak a valószínűség. És ami még hátborzongatóbb, ez a világ nem odalent van, hanem mindenhol. Minden, ami létezik, az asztalod, a tested, a fény, amit látsz. Mind kvantum részecskékből áll. Tehát ez az egész zűrzavar belőled is épül fel. De nézzük csak, mi is olyan különös ebben az egészben. Kezdjük a kettősrés kísérlettel, a kvantummechanika királynőjével. Képzeld el, hogy egy fényforrásból fotonokat, azaz fényrészecskéket lövünk ki egy fal felé, amelyen két keskeny rész van. A rés mögött egy másik fal, amin megjelenik, hol landoltak a fotonok. Ha bekapcsolunk egy detektort, ami megmondja, melyik részen ment át a foton, minden normálisan működik. Két csík lesz a falon, ahogy azt egy golyóesőnél is várnánk. De ha nem nézzük meg, hogy melyik részen ment át a foton, akkor nem két csík jelenik meg, hanem interferencia mintázat, mint amikor hullámokat küldesz a vízbe, és azok találkoznak. Vagyis a foton úgy tűnik, egyszerre ment át mindkét résen, és saját magával interferált. Mintha részecske és hullám lenne egyszerre, és ez még csak a kezdet. Ez a hullám-részecske kettősség nem csak a fényre igaz, elektronokra is. Sőt, minden részecskére. Az egész világegyetem tele van valószínűségi hullámokkal, amik csak akkor omlanak össze konkrét állapottá, amikor megmérjük őket. Addig csak lehetőségek. Egyfajta kvantumképregény, ahol minden panel egyszerre létezik, de csak az egyik jelenik meg, amikor lapozunk. Ez vezet oda, amit úgy hívnak, szuperpozíció. Egy kvantum állapot egyszerre lehet több állapot kombinációja. És ez nem csak elméleti játék. A kvantum számítógépek épp erre épülnek, hogy egy kvantumbit, vagyis kubit nem csak 0 vagy 1 lehet, hanem mindkettő egyszerre. Ez adja a kvantum számítás lenyűgöző erejét. És akkor ott van a kvantum összefonódás. Ez már tényleg a valóság Game of Thrones-a. Ha két részecske összefonódik, akkor bármilyen messze kerülnek is egymástól, akár az univerzum két ellentétes szélére, ha megméred az egyiket, a másik állapota azonnal beáll. Ezt még Einstein is nehezen nyelte le. Úgy hívta, kísérteties távolhatás, pedig már számtalanszor megfigyelték. Sőt, ma kvantumkommunikációs kísérletek is épülnek rá. Olyan titkosítási módszerek, amiket semmilyen szuperszámítógép nem tud feltörni. De akkor mégis mi ez az egész? Mi a valóság, ha minden csak valószínűség, és csak akkor lesz igazi, ha ránézünk? Itt jön be a megfigyelő szerepe, ami az egyik legvitatottabb pontja a kvantumelméletnek. Egyesek szerint a tudat, a megfigyelés aktusa az, ami összeomlasztja a kvantumállapotot, és konkrét eredményt ad. Mások szerint nincs szükség tudatra, elég egy bármilyen kölcsönhatás. De az biztos, a kvantumvilágban nincs különbség a megfigyelő és a megfigyelt között. Minden kapcsolatban van mindennel. Ez radikálisan új gondolkodásmódot igényel. Newton világa olyan volt, mint egy jól megírt színdarab. Van színpad, van szereplő, van rendező. A kvantumvilág viszont inkább egy improvizációs színház, ahol a néző is színésszé válik, és a darab közben születik meg.
Ezért mondják sokan, hogy a kvantummechanika nem csak fizika, hanem filozófia is. Mert újra kell gondolnunk, mit jelent az, hogy valami létezik. Mit jelent az, hogy bizonyos. És egyáltalán, hol van az a határ, ahol az objektív világ véget ér, és az emberi tapasztalat kezdődik. A kvantumvilág különös, néha idegesítően megfoghatatlan, néha szinte túl szép, hogy igaz legyen. De egy biztos, ez a világ a mi világunk. És ha jobban megértjük ezt a furcsa, táncoló valóságot, talán jobban megértjük önmagunkat is. Van nagy egyesített elmélet, vagy csak hajszoljuk az álmukat. Standard modell, Hur elmélet, gravitáció és a végső magyarázat. A fizikusok titokban mindig egy kicsit félistenek akartak lenni. Nem elég, hogy le tudják írni. Hogyan mozognak a bolygók, vagy hogyan viselkedik a fény. Ők az egész világegyetem egy képletben való összefoglalására vágynak. Egyetlen elméletre, ami mindent elmagyaráz. Egy mesterkulcsra, ami minden zárat nyit. Ez az álmuk, a nagy egyesített elmélet. De tényleg létezik ilyen kulcs, vagy csak egy szellemet kergetünk a fizikában? Nézzük először, mi az, amit már tudunk leírni. A fizika jelenlegi legnagyobb teljesítménye az úgynevezett standard modell. Egy matematikai keretrendszer, amely 3 alapvető kölcsönhatást magyaráz meg. Az elektromágneses erőt, a gyenge és az erős kölcsönhatást. Ez a modell gyönyörűen pontos. Megjósolta a Higgs-bozon létezését, amit aztán a nagy hadron ütköztető, az a bizonyos föld alatti gyűrű Európa alatt valóban kimutatott 2012-ben. A modell részecskéi és kölcsönhatásai tökéletes összhangban vannak a kísérletekkel. Szinte túl szép, hogy igaz legyen. Csak hogy ez a modell egy dolgot nem tartalmaz, a gravitációt. És itt kezdődnek a gondok. Mert a gravitáció, bár a mindennapjainkban a legmegszokottabb erő, elvégre minden nap segít visszahúzni minket a Földre, a kvantumvilágban egyszerűen nem illeszkedik. Einstein gravitáció elmélete ugyanis nem kvantumos, hanem klasszikus. Egy folytonos téridőről szól, nem kis részecskékről és valószínűségekről. És ha megpróbáljuk kvantumosítani, a matematika összeomlik. Végtelenek keletkeznek, a számítások szétesnek. Olyan, mint amikor próbálsz egy kockát egy gömb alakú lyukba gyömöszölni. Egyszerűen nem megy. Ezért kell valami új. Valami, ami egyesíti a kvantummechanikák és a gravitációt. Az egyik legizgalmasabb próbálkozás erre a Hur elmélet. Ez azt állítja, hogy az elemi részecskék nem páncszerűek, hanem apró, rezgő húrok. Mint egy hegedű húrjai, különböző frekvenciákon rezegnek, és ezek a rezgések adják a részecskék tulajdonságait. Tömeget, töltést, energiát. Minden részecske csak egy másképp rezgő húr. És itt jön a trükk. Ebben a rendszerben a gravitációs részecske, a graviton is természetesen megjelenik. De van egy kis bibi. A Hur elmélet szerint a világegyetem nem 3 tér és 1 idődimenziós, hanem 10 vagy akár 11 dimenzióval működik. A felesleges dimenziók állítólag olyan parányira göndölyödnek össze, hogy nem vesszük észre őket. De matematikailag szükségesek, hogy az elmélet működjön. Más kutatók inkább a Hurok kvantumgravitáció felé fordulnak. Ez az elmélet a téridőt önálló, kvantált struktúrákként írja le, ahol maga a téridő is pixelekből épül fel. Nincsenek végtelen értékek, nincs összeomlás, és talán még az ősrobbanást is képes visszavezetni egy Bouncing Universe nevű ciklikus modellbe. És ott vannak a még elvontabb elképzelések is, szuperszimmetria, holografikus elvek, kvantuminformációs elméletek, és az úgynevezett M-elmélet, ami még a Hur elméletet is tovább tágítja. Az M-betli jelentését még senki sem tudja biztosan. Lehet, hogy membrán, lehet, hogy mágia. Sőt, egyesek szerint csak viccből hagyták így nyitva. De most jön a legnagyobb kérdés. Egyáltalán létezik-e olyan végső elmélet, ami mindent leír? Vannak, akik szerint a természet nem olyan, mint egy szimfónia, inkább, mint egy jazz improvizáció. Nincs végső törvény, csak szabályszerű mintázatok,
amelyeket mi emberi aggyal próbálunk megérteni. Mások szerint igenis van végső elmélet, csak még nem elég okos a fajunk, hogy megtalálja. És ott van Stephen Hawking híres kijelentése. Ha megtaláljuk a mindenség elméletét, akkor meg fogjuk tudni, hogy Isten mit gondolt, amikor megalkotta a világot. Egy kissé költői megfogalmazás, de jól mutatja, mekkora tétje van ennek a keresésnek. A nagy egyesített elmélet tehát nem csak fizikai kérdés, hanem filozófiai is. Mert nem csak azt akarjuk tudni, hogyan működik a világ, hanem azt is, miért éppen így. Miért ezek a törvények, miért ezek a részecskék, miért egyáltalán valami, ahelyett, hogy semmi lenne. Talán sosem lesz válasz, talán csak újabb és újabb kérdéseket fogunk találni. De az út, amin ezekre rákérdezünk, az maga a tudomány, és talán az is elég, talán az a válasz. Kell-e Isten ahhoz, hogy megértsük a világegyetemet? Filozófiai és tudományos megközelítések, Hawking véleménye és az emberi kérdésfeltevés jövője. Amikor már mindent megértettünk, a kvarkokat, a gravitációt, a fekete lyukakat és az ősrobbanást, akkor is ott marad egy kérdés, ami valahogy mindig visszatér. Még a legszigorúbb tudós fejében is. Talán halkabban, talán csak éjjel, amikor csend van és a csillagok világítanak. A kérdés így hangzik. Kell-e Isten ahhoz, hogy a világegyetemet megértsük, vagy másképp, vajon a világot valaki alkotta, vagy egyszerűen csak van? Ez nem csupán vallási kérdés, ez a gondolkodás határa. Ott kezdődik, ahol a tudomány véget ér, vagy inkább ott, ahol még nem ért oda. Kezdjük Stephen Hawking híres mondatával. Ha megtaláljuk a mindenség elméletét, akkor ismerni fogjuk Isten gondolatait. Sokan idézik ezt, de kevesen tudják, hogy Hawking nem vallásos értelemben beszélt Istenről. Inkább úgy értette, ha a természet törvényeit teljes mélységükben értjük, akkor nem marad szükség külön tervezőre vagy kívülről érkező magyarázatra. Valójában később egyértelműsítette is álláspontját. Azt írta, a világegyetem megteremtéséhez nincs szükség Istenre. Nem azért, mert tagadná bármiféle transzcendens létezését, hanem mert a fizikai törvények önmagukban elegendők lehetnek ahhoz, hogy a világ létrejöjjön. Például a gravitáció törvénye alapján az univerzum akár a semmiből is létrejöhet, kvantumfluktuáció révén, anélkül, hogy valaki elindította volna. Ez persze nem tetszik mindenkinek. Vannak, akik szerint a tudomány épp hogy megerősíti a hitet. Hiszen a világegyetem olyan finoman hangolt, hogy ha egyetlen fizikai állandó kicsit is más lenne, nem lenne sem élet, sem galaxisok, sem idő. Ezt hívják antropikus elvnek. A gyenge változata azt mondja, azért élünk olyan univerzumban, ami kedvez az életnek, mert ha nem ilyen lenne, nem lennénk itt, hogy ezt megfigyeljük. A erősebb változat viszont azt sugallja, mintha az univerzum szándékosan be lett volna állítva az életre. Mintha valaki úgy hangolta volna, és itt válik el igazán a tudomány és a hit útja. A tudomány módszertana az, ne tegyél fel olyan feltevést, amire nincs megfigyelhető bizonyíték. A valaki csinálta nem cáfolható, de nem is igazolható. A fizika nem tud mit kezdeni vele. Nem azért, mert arrogáns, hanem mert nem tudja ellenőrizni. Ezért inkább azzal foglalkozik, mi következik abból, amit megfigyelünk. Ha a háttérsugárzás ilyen, akkor az univerzum valószínűleg forró, sűrű állapotból indult. Ha a fény meghajlik a csillagok mellett, akkor a téridő görbül, és így tovább. A hit viszont másról szól. Nem arról, hogy bizonyítom, hanem arról, hogy hiszem. Egy másik logika, egy másik kérdéskör. A vallás az értelmet, a célt, a miértet keresi, nem a hogyant. Ezért nem lehet szétütni a kettőt pusztán érveléssel, mert nem ugyanazt a kérdést próbálják megválaszolni. Az viszont érdekes, hogy a legnagyobb tudós közül sokan egyáltalán nem voltak ateisták.
Einstein például nem hittett személyes Istenben, de úgy fogalmazott, a vallás nélkülözné a tudományt, sánta lenne. A tudomány vallás nélkül vak. Ő inkább a kozmikus vallásosság fogalmát használta, egyfajta áhítatot a természet rendezettsége iránt. De mi a helyzet ma? A legtöbb modern fizikus nem tartja szükségesnek Isten fogalmát a világegyetem leírásához. Nem azért, mert harcolnak a vallás ellen, hanem mert azt tapasztalják, a természet törvényei önmagukban is működnek. Nincs szükség kívülről jövő magyarázatra, de ettől még az ember megmarad embernek, és az ember, ha tetszik, ha nem, értelmet keres. Talán ez az, amiért még azik is, akik teljesen elfogadják a tudományt, néha felteszik a kérdést, mi értelme van az egésznek, és itt már nem fizikai, hanem emberi síkra lépünk. A tudomány válasza az, olyan értelme van, amilyet adsz neki. A világ nem azért létezik, hogy szolgáljon minket, de attól még mi tölthetjük meg jelentéssel. Az univerzum hideg, üres és közömbös, de mi beszélünk, alkotunk, kérdezünk, és ezzel értelmet teremtünk. Kell-e tehát Isten a világegyetem megértéséhez? A tudomány szerint nem szükséges, de az ember szerint lehet, hogy nem is erről szól a kérdés. Talán nem a válasza fontos, hanem az, hogy fölmerül a kérdés, hogy egy világegyetemben, amely részecskékből és hullámokból áll, mégis megszületik egy lény, aki felnéz az égre, és azt mondja, vajon miért van ez az egész? És ez a kérdés, bármilyen formában tesszük is fel, már önmagában csodálatos. Köszönöm, hogy velem tartottál ebben az utazásban a világegyetem mélyére. A téridő hajlataitól a kvantum furcsaságokon át egészen azokig a kérdésekig, amik már a filozófia határát súrolják. Jó látni, hogy nem vagy egyedül, ha néha elgondolkodsz azon, hogyan jött létre mindez, és mi közünk van hozzá. Ha van gondolatod, kérdésed, vagy akár csak egy érzésed, amit megosztanál, bátran írd meg a kommentek között. Ez a csatorna nem előadás, hanem beszélgetés. És minél több néző csatlakozik, annál izgalmasabb a közös gondolkodás. Ha támogatni szeretnéd a munkát, csatlakozhatsz a csatornatagsághoz is. Exkluzív tartalmakkal, szavazásokkal és kulisszák mögötti részletekkel várlak. És ha még nem tetted, iratkozz fel és nyomd meg a kis harangot, hogy a következő videóról sem maradj le. Kattints bátran a többi videóra is. Ha érdekel az idő természete, a fekete lyukak titka, vagy hogy mit jelent valóban az, hogy létezünk. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit. Nettanar, stay curious and discover the wonders of the world.